Hát itt van a partyra felkészültünk. Itt a dekoráció a baby showerra. Hát még nincsen kitéve minden étel nincsen, csak egy pár dolog, de azért gondoltam, hogy megmutatom, hogy hogy néz ki. Szerintem nagyon gyönyörű. Van a szoknyája az asztalnak is. És ja, meg itt, ugye ide lesz kitéve az étel a várpultra. És ez így a dekoráció. Ja, és akkor itt lesznek a italok is. És itt fognak ülni a vendégek. És ott is vannak a falon virágok. Meg itt a lépcsőnél pedig lesznek ilyen kis ajándékok minden vendégnek, amiért eljöttek. Ilyen kis, milyen olaj ez? Elfelejtettem, milyen olaj van beletéve ezekbe a kis üvegbe. Monika csinálta, néhányban van ilyen erős, ilyen paprika ízesítés, meg ez, meg az. Ja, szóval hát így néz ki a dolog. Aztán, ja, hát hogy a konyhába is benézhettek egy kicsit. Itt a konyhába, hát nem sok minden van, de azt hiszem a kaják a hűtőben vannak. Ja, szóval ennyi. Oké, bye.